Hát akkor itt vagyunk valóban. Igen, Istvánnal, a Magyar Orvosi Kamara elnökével jó estét kívánok. Jó estét kívánok, köszöntöm a nézőket. Talán azok, akik folyamatában nézik a műsort, emlékeznek arra, hogy olyan szóba került pár hónappal ezelőtt itt ebben a műsorban, amikor egy orvos kollégája vádolta meg azzal, hogy nem is az orvosi kamara érdekeit, és főleg nem az orvostársadalom érdekeit képviseli elsősorban. Sem a kamara a maga cégein keresztül sem ön személyesen, mint az elnök. Akkor kerestük, és nem tudtuk mikrofon végre kapni. Most viszont lehet olvasni is írást arról, hogy nyilatkozott, hogy minden rendben van, ön úgy gondolja. Mi ez a támadás ön és a kamara ellen? Ön hogy látja? Ha ez egyáltalán ön és a kamara ellen van. Hát úgy tűnik, hogy igen, ez tagadhatatlan. És hát olyan nagyon nem vagyok meglepve, mert ugye 2003 óta nem ez az első, és valószínűleg nem is az utolsó támadás. Emögött is azért felsejlik egy bizonyos réteg, vagy egy bizonyos erőnek a támogatása. Azt hiszem, hogy önmagában egy vagy két ember nem tud ekkora fesztivált csinálni a médiában, mint amekkorát ők csináltak és csinálnak. De kik ők? Néhány hónapja, nem néhány hete talán, vagy két hónapja körülbelül. Hát ugye itt szerepelt az úriember, én most... Meg azt mondja, hogy ő nem egyedül van, hát kiket hát személyesítő az, akkor meg, őt, kiket őt képvisel. Meg. Na most hát igen, hát ezt őtől kellene megkérdezni, szóval ez a nagyon aranyos dolog, hogy jön az újságíró hozzám, és azt mondja, hogy én megkérdeztem sok orvost, és hogy rengetegen nyilatkoztak, és akkor van összesen három név, ugye, akik néven nevezhetők, és akkor ezzel lehet takarózni. Tudja, most azért ez úgy van, most én láthatatlanban védem az újságíró kollégád, de hogyha az ember megkérdez mondjuk négy orvost, és abból három hivatkozható önnel szemben mondjuk egy érvrendszerben, akkor az újságíró joggal gondolja, hogy valami mégsem hát stimmel. Mindenkit ugyanis ő nem kérdezhet. Természetesen ez így van, csak éppen nem mindegy, hogy kinek a kezébe adja át. Ugye azért 47 ezer embert képviselünk, tehát ezt kell arányítani. 47 ezeret jól és kivel szemben, vagy milyen ügyben? Hát általában az egészségügy ügyeiben, és egyáltalán azokban az ügyekben, amik a kamarának dolga is joga. Hatékonyak van ebben a képviseletben önök, mint kamara? Na hát ezt nem nekem kellene megítélni, én azt gondolom, hogy az utóbbi időben amennyire tőlünk telik, igen, de sajnos nem telik tőlünk közelről sem annyira, mint amennyire elvárható volna, ennek jó rész törvényi akadályai is vannak, de aki azt gondolja, hogy ma Magyarországon és Európának ezen a részén, a volt szociális országban egy kamara hatékony tud lenni a politikával szemben, amelyik politika őról olyan törvényt alkotott, hogy ő ne tudjon hatékony lenni, az téved. Nyilván egy kamarai elnöknek dolga a politikával együttműködni. Ez önnek például a mostani kormányzattal hogy megy? Egyik kormányzattal sem megy egyszerűen, mindegyiknek megvannak a maga hátulütői. A jelen pillanati kormányzással jelen pillanatban legfőképpen az anyagiakról való vita az, ami a nehézséget okozza. És hát nem utolsó sorban most már ki kell mondani azt is, és ez nem csak a jelen kormányra, az elmúlt időszakra egyáltalán vonatkozik, hogy át kellene fordítani az egész gondolkodást az egészségügyről, mert nem igaz az, hogy olyan gazdasági fejlettségű és olyan GDP országban, amilyen Magyarország, az egészségügy forrásainak a GDP mértékétől kell függeni. Ez tudományosan cáfolt tény a világban, erre adataink vannak, közé is fogjuk rövidesen tenni, tehát nem szabad azzal takarozni, hogy jaj, majd növekszik a GDP, akkor kaptuk egy kicsit. Prioritásokat kell képezni, azon a szinten, ahol a magyar és a környező országok GDP-je van, ott nyugodtan azt lehet mondani, egy erkölcsi kérdés a költségvetésben az alapvető prioritásokat valóban priorálni. Hát most ez a fő csapás. Az a vád érte a kamarát, hogy cégeket működtet, amelyeknek a működése hát legalábbis bizonytalan érdekeltségű, és hát egyáltalán nem biztos, hogy az orvostársadalom érdekét szolgálja elsősorban. Erre sem reagált, akkor most mit mondaná rá? Azt, hogy ez egy szamárság, a kamarának természetesen vannak KFT-i, hogy más nem mondjak, például 2000-ben, amikor az akkori kormány segítségével megvásárolhatta azt a székházat, amelyben jelenleg is dolgozunk, akkor azt is egy KFT-ként vásárolta meg, mert az adózási szempontból kedvezőbb volt. Aztán alapított egy másik KFT-t, amivel egy nyugdíjas otthont szeretett volna csinálni, amit éppen a következő kormány által megváltoztatott szociális törvény lehetetlenítette el. Ezek a KFT-k működnek, azonban ezek önállóan működnek, saját forrásból. Tehát semmi köze a kamarának a napi működtetéséhez. Nincsen. A kamara tulajdona 100%-ban és önálló jogi személyként működik. A felügyelő bizottság 2013-ban mondta ki, hát az nem most volt, ez kétségtelen, hogy a tagok javára végzett szolgáltatásokra alig költ, egyre kevesebbet költ a kamara. Azóta változott ez?
Ez olyan szintű hazugság volt, hogy ezt nem csak, hogy akkor cáfoltuk, hanem aki ennek a fő vezérszónoka volt, azt sok ponton súlyosan... Hát a felügyelőbizottság elnöke volt, gondolom. Igen, súlyosan el is marasztalták emiatt, több pontban is, tehát ő ezért kapott büntetést, mert visszaélt a pozíciójával, és azt nem szabályszerűen használta. De ki büntette meg őt? Hát első fokon, illetve alapvetően az etikai bizottság, aztán miután vitatkozott, akkor a bíróság is megerősítette, hogy bizony több pontos. Tehát ez jogi eljárásban végigvitték. Így van, és hát ez egy nagyon-nagyon nagy hazugság volt, mert ő döbbenetes számokkal állt elő, nem tudom, hogy honnan vette őket. Kamarai tagi szolgáltatás kerete, amit akkoriban indítottunk el 11-ben, az akkor 100 millió forint volt, azóta megy fölfelé, most 130 millió forintnál tart. Ez egy része az egyébként is kamarai tagok számára fordított összegnek, ez egy speciális szakasz, ami fejkóta szerűen van a területi szervezetek között felosztva, és külön programok szervezésére szolgál. Ő erről beszélt, és teljesen hazug számokat mondott. Úgyhogy ez egyszerűen nem igaz. Az ön fizetése is téma lett, ami hát, hát ez minden 2000... ember számára persze nyilvánvalóan kínos. Rónai úr, ez 2004-ben már az akkori államtitkár asszony is harsogta a Kossuth rádióban, hogy ja Istenem, a kamarát, ez egy állandó téma? Téma, és azért röhögök rajta, már elnézést kérek a kifejezésért, mert ugye most a legutolsó azóta ezt ki kellett kényszeríteni, és az orvosi kamara most meghátrált. Most 2004 óta fönn van a honlapon. Most kétségtelen tény, hogy az nem volt fönn a honlapon. Dehogy is nem. Én is kerestem. Pedig fönn van. Akkor, amikor ez itt felmerült, én is kerestem, hogy mennyi az fizetése. Az igaz, hogy most pontosan egy óriási informatikai változás kellős közepében vagyunk. Többek között egy néhány hete az informatikai szolgáltatót is váltottuk, és az egész honlap változott. Az ezzel kapcsolatos technikai fönnakadásokért nem tudok felelni, nem az én asztalom, de hogy ez már 1000 éve fönt van, az egészen biztos. Hozzá kell azt is tennem, azért a teljesség kedvéért, hogy ezt nem kötelezően nyilvánosra, de ez nem a úgynevezett kötelező közérdekű adatok, a tartozó adat. Azért tettük föl már 1000 éve, meg mondtam el minden újságírónak, hogy nehogy azt higgye valaki, hogy bármiféle takargatni valóban van, ott a benne annyi a fizetésem, amennyiben lehetne kétszer ennyi, vagy fele ennyi, megfizetnek a munkámért. Bruttó 1 millió körül van, de a többi kamarai vezetőhöz képest ez sok vagy kevés? Halvány fogalmam nincs, hogy kinek mennyi a vére, mert tudnék, még egyszer mondom, ez nem nyilvános adat, és hozzáteszek még egy dolgot. Én ezt pontosan azért tétettem közzé, dacára annak, hogy nem kötelező, mert választott tisztségviselő is vagyok, de én alapvetően munkavállalóként dolgozom, teljes főállású munkaviszonyban, és mint munkavállaló viszont egyáltalán senki nem tartozik a szerződésem. De egy nagyon érdekes kettőség, és én mondtam azt, hogy gyerekek, hát ne szórakozzunk, hát aki ezt nem tudja, az nem figyelt oda, hát írjátok még egyszer, és még egyszer, és még egyszer. Ha már mondta, hogy munkavállaló, mentős. Az részfoglalkozásom, igen, ott a szakmát üzem. A mentősök fel vannak háborodva. És most beszéljünk egy kicsikét a mentős szakmáról is, arról, amit Balog miniszterrel a találkozások nyomán lehet hallani. Hogy itt voltak ígéretek, nagyon komoly béremelésre és juttatás emelésre vonatkozó ígéretek, ezeket egy nagyvonalú gesztussal mind átlépte a miniszter, adott egy 10%-ot, miközben 60%-okat vártak a mentősök, függően attól, hogy ki milyen beosztásban, ki milyen munkát végez. Hogy lehet feloldani ezt a konfliktust? Ezt együtt a kamarai elnöktől is kérdezem, meg mentőstől is. Ezt egyféleképpen lehet feloldani, és ezen dolgozunk most is. Tegnap egy nagy veszekedésem volt ezzel kapcsolatban két tárca illetékes vezetőivel is, hogy itt ezt korrigálni kell. Szóval egyszerűen ez lehetetlen, hogy beígérnek egy jelentős összeget, ez egyértelműen megjelenik, ennek a késlekedésében is már köztudottan ugye a jelentős késéssel kinevezett főigazgató, illetve hát eldöntött főigazgatói pályázat volt tulajdonképpen néven nevezve, és 2017-re, sőt 2017 elejére gyakorlatilag ez az életpálya meg volt ígérve. Ehhez képest már az döbbenetet okozott, amit a múlt héten a pénzügyminiszter, bocsánat, nemzetgazdasági miniszter bejelentett, mert ő már egyszer elmondta ezt a 10%-ot, hogy 18 január 1-től, aznap éppen szolgálatban voltam, hát a hajam majdnem lehúzták a bajtársaim, majd másnap jött ez a bizonyos emmi miniszteri megerősítés. Tegnap a sztrájk tárgyaláson ezt elővettük, és én nagyon kikeltem emiatt magamból. Ugyanúgy, illetve legalább annyira, mint amennyire ide kell tennem, a megemelt garantált minimálbér, illetve kötelező minimálbér, és ugye amik 17-ben is emelkedik, 18-ben is emelkednek, ahogy azokkal kötelezően nivellálni kell a korábban elért egészségügyi béremelés eredményét, mert különben az pillanatok alatt elveszíti az értékét és devalválódik.
Tehát ezeken küzdünk. Hát főleg most. Úgy, hogyha a kormányzati ígéreteket nézzük, ugye ott úgy volt, hogy 18 novemberéig a mentőápolók 100-120 ezerrel, a gépkocsi vezetők, a mentőtisztek 170-220 ezerrel kapnak többet. Most ehhez képest a 10% az nyilván millió, szinte semmi. Millió szám van köztudatban, és vannak ezek között informális és formális adatok egyaránt. Ez nem konkrét, amit én most mondtam? Én ezt nem tudom, mert mi így konkrétan ezt nem kaptuk meg, de az egyértelműen megjelent, lejött, és a vonuló állományban láttam én is, hogy ott voltak a bizonyos különböző számok, és mindenképpen 17-re egy komoly fejlesztés ígérete. Ehhez képest, hogy 18-ban 10%, én azt gondolom, hogy az érthető, hogy annak a 7,5 ezer embernek, aki ma a fedélzeten van, annak a számára ez nem emészthető. Ez abszolút érthető. Mentős sztrájk lesz? A mentők nem sztrájkolhatnak hát a törvény ugye? Szerint. Demonstráció az lesz, azt tudjuk. Azt az egyik szervezet rebesgeti, én úgy gondolom, hogy nem demonstrálni kell, hanem eredményesen és minél hatékonyabban tárgyalni, főképpen addig, amíg van miről. 24-én lesz a kormányülés, tehát mi most jelen pillanatban, és különösen én, mint kamarista is egyébként, teljes erővel azon vagyok, és a sztrájktárgyaló partnerekkel azon vagyunk, hogy minél magasabb politikai szintre eljussunk, és ezt a csorbát kiköszörültessük, mert ennek olyan fokú politikai következménye vannak, amit azt gondolom, hogy senki nem, aki egy kicsit gondolkodik, annak át kell látni, szóval ekkora öngolokat nem lehet rúgdalni. Azt mondja, hogy két államtitkárral veszekedett, az hatott ott akkor? Értették, hogy miért veszekszik, vagy csak vonogatták a vállukat? Hát nem vonogatták a vállukat, nem, hát azért ezek a tárgyalások ennél sokkal komolyabbak, és ott sokkal vagyunk. Hát egy nemzetgazdasági, illetve az egészségügyi vonalról az illetékes tárgyaló partnerek nem vonogatták a vállukat, elmondtuk, hogy mit akarunk, azt is elmondtuk, hogy meddig akarjuk, azt is elmondtuk, hogy miért akarjuk, hozzászólt ott több partner, szervezetnek a vezetője is, tehát a kép teljesen világos, ezt nyilvánosságra is kell hozni, ez is teljesen világos. Az kiderült, hogy ki dönt, hogy Balog miniszter dönt, Varga miniszter dönt, nem, Orbán teljesen, miniszterelnök nézze, dönt. Nézd, egyet, tehát mindenféle mást akárki mond, amióta fennáll ez az ország, és mondjuk korábban, vagy legkésőbben a rendszerváltás volt, de szerintem azelőtt is. Azóta Tóth Ziher, hogy itt egy fődöntnök van, és az akinél a kassa van, az a pénzügyminiszter, most nemzetgazdaságnak hívják, és ez a nagyon nagy baj. És az, amit nem tudunk elfogadni, mert én úgy gondolom, hogy egy társaságban, ahol van egy vagyon, ott nem a pénztárosnak kell dönteni, hanem a tulajdonosnak kell a pénztáros információk alapján dönteni, és azt mondani a pénztárosnak, a barátom, erre fogsz fizetni. Van elég mentős? Nincs. Nincs. Még kevesebb lesz, nincs. Ha így megy tovább. Hát nézze, ma is kaptam SMS-eket, kérdezték, hogy mi volt a tárgyaláson, és hogy hogyan tovább, míg várható, gyakorlatilag fejjelik a felmondásukat sokan. Köszönöm, hogy eljött, figyelemmel kísérjük, hogy alakul ez tovább, hát ez mindannyiunkról szól, nem csak a mentősökről. Köszönöm szépen.